rögtön megtalálom. Csukott szemmel látod otthonom az álmod. Otthonom az álmod, tünde fényem látod, álmaidban teljesítem három kívánságot. Egy, kettő, három, lepke szárnyam zárom. Szervusztok, gyerekek! Tóth Anna, Katica. Kicsi vagyok, mégse félek. Tarka mezőn éldegélek. Hátam piros, mint az alma. Hét kis pöttyöt láthatsz rajta. Hívhatsz engem Katicának, fürgén szálló kisbogárnak, s hogyha pihenek az ágon, vagy egy apró vadvirágon, óvatosan fölemelhetsz, csengő hangon énekelhetsz, ujjacskádra felsétálok, aztán gyorsan tovaszállok. Talatinka, talinka, bogárka, él, mint egy szabad madár. Ha megfognád, ő csak elrepül, és kézről kézre száll. Hova megy, hova száll a bogárka? Minden virágot, itt teljesítheti leghőbb vágyát.
Most hallgassátok meg Lackfi János versét. Üres játszótér. Fényes délben, a játszótéren, a kutya sincs ott, kérem szépen. Híre hanva sincs gyerekeknek. Otthon alszanak, eszegetnek. Árva kisautók, kislapátok, délutánig Isten hozzátok. Homokban üljetek nyugodtan. Napszörp lötyögjön a hasatokban. Fényes délben, a játszótéren, minden ázik a semmi lében. Munkásbácsi padon ül ottan. Bajszáról morzsa lellepottyan. Tucatnyi galamb odalebben, űrrakétánál sebesebben. Aztán mindegyik távolabb száll, ha közéjük kaszál egy szandál. Bajuszról megint morzsa perdül. A morzsára sok-sok galamb gyűl. Elkergeti őket a szandál, a sok galamb odébb rohangál, és aztán közel jönnek újra, a morzsa őket visszahúzza. És kezdődhet előről minden. Hisz a játszótéren más sincsen. Csak egy bácsi, meg a galambok, de már készülnek újabb kalandok.